Sziasztok! Itt Kristóf, a kockás ember. Ez pedig nem más, mint a hétfői bemutató. Egy igazán rendhagyó bemutató lesz ez a mai, hiszen itt vagyok kint a játékkiáltáson, már persze szombaton, és szeretném nektek elmondani, hogy milyen a LEGO standja, mi várható 2018 második fél évében, és az egész millió milyen volt. Nos, rengeteg újdonsággal fog jönni a LEGO idén. Ugye egyrészt már be van harangozva, és már fenn volt valamennyire az interneten az, hogy két nagyon durva architekt fog kijönni, egyrészt a kínai fal, valamint az amerikai szabadságszobor, mind a kettő ki volt állítva, durvák. Tehát én egyből rájuk kívántam, biztos, hogy össze kell építenem, meg kell lennie, és fog egy ideig kint lenni a polcon, mert nagyon jól néz neki. Aztán jönni fog két új vonatos készlet, nyilván kellett már a vérfrissítés ennek a világnak. Semmi extra, ugyanúgy egy tervonat és ugyanúgy egy utasszállító, ami még durvább, hogy ki fognak hozni egy új vezérlőt, amit nem biztos, hogy annyira szüksége volt, hiszen ez lesz már így a hát lassan a harmadik vagy negyedik olyan vezérlő, ami ugyanaz a készhez jó. Na jó, bocsánat, csak a másik. Úgyhogy ő dolguk. Mindenki eldönti, hogy melyik vezérlő a legjobb, így lesz. Aztán természetesen jönnék továbbra is a Ninjako készletek. Egy újdonság van benne, ami nekem borzasztóan tetszett, az, hogy összekötik a LEGO Boost-tal, tehát lesz egy készlet, ami ugyanúgy működik, mint a, ugyanúgy lehet összekötni a Boost-tal, tehát összekötni a Boost-tal. Lesznek ilyen pörgetyűs játékok is a Ninjakóban, az én világomnak kicsit így semmi, de biztos, hogy elkötők imádni fogják. Aztán Duplóban is lesz újdonság, főleg a vonatterén. Megcsinálták az összekötést a iPad-del, tehát tabletekkel, lehet azzal is vezérelni. Aztán ki fog jönni egy teljesen új elektromos vonatszéria, ami kicsit többet fog tudni, mint az előző. Minden, hogy lehet kis műanyag pöcökökkel mozgatni, tehát elindítani, megállítani, zenélni fog, stb. Minden, hogy kézzel el lehet indítani, megállítani, tehát nem gombos, mint a régiek voltak, hanem már mozgásra működik. Aztán igazából jönnek ki nagyon jó racers készletek, továbbra is bűvülnek az autók. Szó szerint van egy-kettő, ami nekem már szívem csücske, lesz egy hatalmas versenypálya is hozzá, pontosan inkább csak a depó, de nagyon-nagyon jól néz ki, és az autók pláne nagyon jók benne, úgyhogy ez mindenképp nagyon jó lesz. Aztán, ami még érdekesség, ugye természetesen jönni fog idén a jelenlegi futó Batman minifigura kívül még kettő, az egyik ugye már kikerült a netre, a képek a jelmezes kollekció, illetve lesz egy másik, amiről szinte még semmi info nincs, csak annyi, hogy 22 figura van benne, tehát az egy sor a 22-t fog jelenteni. Ha nem változtatnak a doboz méretén, továbbra is 60 darabot fog benne lenni, akkor nyilván a dobozban két teljes sor lesz, a többi maradék pedig különböző elemeknek a keveréke. Nem tudom, mennyi lesz jó, minden esetre nagyobb lehetőségek lesznek a dolgokban. Aztán tényleg a technikre, hiszen az számomra a legizgalmasabb dolog. Évelején azt gondolom, hogy előtték az összes puskaport, viszont ennél függetlenül is lesz két nagyon durva dolog. Egyrészt lesz a Bugatti, amiről már ugye a játékkiáltás első napján megjöttek az infók. Nagy elemszámmal, durva kinézettel, új felnivel, tehát az mindenképp. Második viszont egy munkagép, ami 4000 elemből fog állni, annyit találok, hogy piros lesz és nem sárga. Az ebből legyen meglepetés, mert egy meglepetés mindenképp kell. Elektromos, tehát van benne motor, rengeteg funkcióval, viszont nem RC, úgy mint a tavalyi 6x6-os kamion. Város lesz, meglátjuk, mit fog reagálni rá a világ, amint kijönnek a képek. Jó, mi van még, amit... Igen, amit még akartam mondani. Készül készletek, azok teljesen eltűntek, ez számomra egy kicsit fájt, azért valamit vártam volna, van helyette Elves a csajoknak, van Ninjago a srácoknak, és nagyjából ennyi. Azért az a régi világ egy kicsit nekem hiányzik, bár tény, hogy
abban a világban nőttem föl, úgyhogy valószínűleg azért. Jó. Ennyi lett volna hirtelen, ami el akart mondani Standról, és most jön egy poén, ugyanis van egy érdekesség a partnereknek, akit fogadtak, nem csak mezei látogató, ha most, mivel én szerencsére majd tudom, oda tartozom, ezért én is kaptam, ez pedig nem más, mint egy legós kis tasak, ez volt a úgymond szuvenír, nem tudom, látjátok az érdekességet benne, igen, egy fehér figura van rajta, és a kockás embernek mi a logója? A fehér figura. Így van, úgyhogy mondhatnám azt, hogy akkor a ember lett mit, hogy most már a kockás ember logó van mindenhol. Persze ez csak vicc, de azért jó volt látni. De nem csak egy zsákot kaptunk, vagy sem egy zacskót, hanem van benne két ajándék is, mutatom is őket. Az egyik egy frences kulcstartó, konkrétan ő Mia. Aztán ő egyfolytában szégyellős. Igen, egy ninjagos minifigura is, ő pedig Kai. Úgyhogy ez a kettő kis apró ajándék volt benne. Már mondani, már megérte megnézni a standot, de nem. Természetesen ezen kívül is nagyon dolgok voltak benne. Nos, ennyi lenne most a hétvégi bemutató. Ígérem, jövő héten egy fantasztikus készlettel fogok jelentkezni. Ha remélem tetszett ez a videó, mindenképp iratkozzatok föl, jöhetnek a kommentek ide a videó alá, vagy akár a Facebook oldalra is. Jöhetnek a kérdések, gondolatok, hozzászólások, bármi ilyesmi. A következő videóig pedig jó legózást, sziasztok!